Köszöntöm nézőinket, Telena magazinunkat látják, Bence Péter vagyok, nézzük, mit kínálunk mai műsorunkban. Korszerűsítették a város temetőit. 1.300.000 forint gyűlt össze a Családsegítő Központ jótékonysági árverésén. Árpádházi Szent Erzsébetre emlékeztek Tolnán, az Engőre szerveztek gyalogtúrát. Korszerűsítették a város temetőit. Egy pályázati támogatásnak köszönhetően mindkét sírkert ravatalozóját átépítette Tolna város vezetése. A jövőben a gyászszertartásokon résztvevőknek így nem kell a természet viszontagságaival is megküzdeniük. A Jövő Energiájáért Közalapítvány évek óta nyújt fejlesztési támogatásokat a vele kapcsolatban álló önkormányzatok számára. Számos beruházás, játszóterek, utcák korszerűsítése történhetett meg a biztosított forrásokból. Tolnán úgy döntöttek, a rendelkezésre álló pénzösszegből kettős célú beruházást valósítanak meg. Volt, hogy pályázati önerőt biztosítottunk, vagy a játszóházhoz eszközöket vásároltunk, járdát építettünk ebből a keretösszegből. Most utoljára úgy döntöttünk, hogy eszközt szerzünk be, illetve a temetőt próbáljuk egy kicsit komfortosabbá tenni, illetve a temetők ravatalozóját. Ez történetesen azt jelenti, hogy eszközként vásároltunk egy ilyen professzionális ágaprítógépet, amit a Telena Kft. Használ, és a közterületeken keletkező zöld hulladék kezelését készíti elő gyakorlatilag, tehát nagyon sokat komposztálnak ebből, de nyilván azt nem lehet csak úgy odahordani, és majd csak komposztálódik, hanem azt megfelelő méretűre össze kell aprítani. Ez egy reményeink szerint egy nagyon komoly berendezés. Az eszköz értéke meghaladja a 8 millió forintot, melyhez a város 10%-os önerővel járult hozzá. Emellett a pénzügyi keret lehetőséget biztosított a város két temetőjének korszerűbbé tételére is. Két ravatalozó elé egy előtetőt készítettünk, ezt is zömmel az alapítvány támogatásából. Ehhez már egy nagyobb összeget kellett az önkormányzatnak biztosítania. Több mint 8 millió forint volt a beruházás összege, és olyan 2,5 millió forint volt az, amit a város önerőként biztosított. Elkészültek ezek a létesítmények már, és a plébános atyával éppen az elmúlt időszakban találkoztam, és azt mondta, hogy mindenképpen hasznos lesz. Nyilván ő az, aki ezeket, hát csúnya szóval mondva, a legtöbbet használja. Úgyhogy én remélem, hogy ezek ugyan kis dolgok, de fontos dolgok, és remélem, hogy a jövőben is lesz mindig lehetőségünk arra, hogy ne csak milliárdos, százmilliárdos pályázatokon és beruházásokat tudjunk megvalósítani, hanem oda tudjunk figyelni azokra a dolgokra, amik fontosak az itt élők számára, és remélem, hogy lesz akár önerőből, akár ilyen kisebb pályázati forrásból lehetőségünk arra, hogy ezeket meg is tudjuk valósítani. Összesen 1.300.000 forint folyt be a Tolnai Családsegítő Központ online jótékonysági árverésén. Tavaly az aukció során összegyűlt összegből 200 ajándékcsomagot állítottak össze, az idei évre is hasonló célt tűzött ki maga elé a szervezet. Részben lezárult a Tolnai Családsegítő Központ jótékonysági árverése, melynek köszönhetően közel 1.300.000 forintot sikerült összegyűjtenie az intézménynek. Székely Anikó, a központ vezetője szerint a befolyt összeg egy hatalmas összefogás eredménye, hiszen csaknem 600-an csatlakoztak az online árverés csoportjába. Ugyan az árverés egyik része már lezajlott, de december 5-éig lehet továbbra is licitálni a Családsegítő Központ Facebook felületén létrehozott Romelu Lukaku csoportban a Chelsea csapat egyik dedikált mezére. Ezúton szeretnék minden focirajongót, illetve bárkit, aki szeretné támogatni a céljainkat, buzdítani, hogy licitáljon erre a mezre. Ez országosan került meghirdetésre ez a mez, úgyhogy szeretnénk, ha minél több személyhez eljutna ez a lehetőség, így erre hosszabb idő áll rendelkezésre.
Tavaly a befolyt összegből 200 ajándékcsomagot állítottak össze. Ebből 140 rászoruló gyermek részesült ajándékcsomagba, és 60 idős egyedülálló létminimum közelében élő felnőtt. Terveink szerint az idén is szeretnénk 200 ajándékcsomagot szétosztani mindenképpen, és terveink szerint a járás településein is szeretnénk, hogyha ebből az adományból részesülnének főként gyermekek. Van egy úgymond adatbázisunk, amit évről évre frissítünk. Itt van egy kollégánk is, akinek kifejezetten az a feladata, hogy egy szociális állapotfelmérést készít, ő az év folyamán folyamatosan készítette, ezáltal teljes képet kapunk arról, hogy kik azok, akik valóban rászorulók, és így ez számunkra is megnyugtató, hogyha jó helyre kerül a csomag. Természetesen a civileket is meg fogjuk kérdezni, tehát itt a szétosztással kapcsolatban, illetve a létszámmal kapcsolatban még le fogunk ülni egyeztetni, hiszen ha akár a Caritasnak, vagy Vöröskeresztnek, vagy a Református Nőszövetségnek, vagy bárkinek van olyan család a tarsójába, akit mindenképpen szeretnének, mert rászorulók, akkor természetesen ők is részesülni fognak ebből. A tavalyi év folyamán elég színvonalas csomagokat sikerült összeállítani. Az idősek tehát kifejezetten élelmiszercsomagot kaptak, olyan termékeket is igyekeztünk beletenni, amit esetleg a nyugdíjukban nem emelnének le a polcról, ettől válik valamilyen szinten ajándékká. A gyerekeknek mindenféleképpen szeretnénk játékkal kedveskedni. Tavaly óvodások és általános iskolások kaptak ajándékot, nem szerint bontva, illetve azt szerint tényleg, hogy sulis vagy ovis, és mindenképpen úgy igyekeztünk összeválogatni, hogy mondjam, örömüket lejjék, esetleg ha testvér van a családban, akkor a társas játékkal testvér is játszhasson, adtunk minden csomagban meleg plédet, hogy össze tudjanak bújni, együtt tudjanak lenni. A tervek szerint az időseknek személyesen házhoz viszik majd az ajándékcsomagot. A gyerekes családok tavaly személyesen bejöttek, öröm volt nézni, amikor átvették, és csillogott a kis szemük. Legkésőbb december 20-21-ig szeretnénk, tehát kifejezetten karácsony előtt, hogy meglegyen ennek a hangulata. Most rövid reklám következik, majd a Caritas Egyesület által szervezett programról számolunk be, mely egyben a szervezet fennállásának 10 éves évfordulóját is jelentette. Jövünk hamarosan, maradjanak velünk! Jogosítványt szeretne? Kapcsoljon velünk turbofokozatra! Autós iskolánkban moped, motorkerékpár, személy- és tergépkocsi, valamint nehéz pótkocsi kategóriában állunk rendelkezésre gyakorlott oktatókkal. Klimatizált tantermeinkben számítógépen zajlik a vizsgafelkészítés, de vállalunk távoktatást, e-learninget is az összes kategóriában. Részletfizetés lehetséges. 20 éves korig 25 000 forintig állami támogatás is igénybe vehető. Kapcsoljon velünk turbófokozatra, Turbóautós iskola Tolna, Deák Ferenc utca 5. Autója elromlott? Kötelező szervizre van szüksége, vagy csak ellenőriztetni járműve állapotát? Akkor keresse az Antal Service Kft-t, a Bosch Car Service hálózat partnerét. Autóját prémium minőségű Bosch alkatrészekkel javítjuk. Bosch Assistance szolgáltatásunk keretében meghibásodott járművét ingyenesen beszállíthatjuk. Vállalunk továbbá műszaki vizsgáztatást, eredetvizsgát, teljes körű számítógépes diagnosztizálást, gumijavítást, centírozást, benzines befecskendezők javítását, klímafeltöltést és javítást. Új szolgáltatásaink automata váltó olajszerviz professzionális átöblítéssel, üzemanyag és szívórendszer tisztítás, porlasztók bevizsgálása alacsony és magas nyomású rendszerekre. Gyors, precíz ügyintézéssel, helyszíni biztosításkötéssel, nagy szakértelemmel vár mindenkit az Antal Service Kft. Tolnán, a Szerelési utcában. Telefon 74-es körzet 540-703. Folytatjuk is a Telena magazint. A szegények és a gyermekek pártfogójára, Árpádházi Szent Erzsébetre emlékeztek Tolnán. Ezzel együtt a helyi katolikus Caritas megalapításának 10. évfordulóját is megünnepelték. A két jeles esemény alkalmából tartottak szentmisét a római katolikus templomban.
A program zárásaként pedig egy kiállítás megnyitójára is sor került. November 19-e Erzsébet nap. Így többek között Tolnán is megemlékeztek Árpádházi Szent Erzsébetről és rövid élete során véghez vitt jótékony cselekedeteiről a római katolikus templomban. Az eseményen a Mözsi Bartók Béla női kar is közreműködött. Évek óta nagyon jó kapcsolatot ápolunk a Caritas szövetséggel és a helyi plébániával is, és most már sok-sok éve meghívják a kórust, a női kart az Erzsébet mise alkalmára. Ez most egy különösen szép alkalom, hiszen 10. év jubileumukat ünneplik. Mi egy 19. századi zeneszerző miséjével készültünk, tehát hagyományos misetételeket fogunk énekelni. A kórus énekel, Bérce Semese orgonál, és néhány népének fog felhangozni a helyi kántor Boglári Ágota kíséretében. A női karunk az most már nagyon régóta működik, a tavasszal 2022-ben fogjuk ünnepelni fennállásunk 50. évfordulóját, amire hát nagy lelkesedéssel készülünk, reméljük, hogy a járványügyi helyzet ezt lehetővé teszi, hogy ezt a szép ünnepséget meg tudjuk rendezni. A Szent Misével egybekötve megalapításának 10. évfordulóját is ünnepelte a Tolnai Caritas csoport. Helyi szinten mi ma fogjuk megtartani szombat estén az ünnepi szentmisét Árpádházi Szent Erzsébetünkről, ami egyúttal idén helyi Caritas csoportunknak éppen a 10 éves jubileuma, úgyhogy az ünnepi szentmise mellett lesz majd Erzsébet cipók megáldása, és a legeslegvégén pedig egy kiállítás megnyitása, ami picit képekben dolgozza fel, és vezeti végig mindazon kíváncsiskodókat, akik majd bejönnek a templomba következő időszakban, hogy ilyen flash módon felvillantva, hogy ebbe a 10 évbe mi minden történt velünk, körülöttünk, mindazokkal, akikkel kapcsolatba kerültünk, megtalálkoztunk. Jó magam egy picit abban gondoltam bele, hogy Szent Erzsébet a 13. század elején mindösszesen 24 évet élt meg. De annyi minden belesűrűsödik ennek a szentnek az életében. Szóval egy kerek életet élt. Árpádházi Szent Erzsébet II. András király és Merániai Gertrud III. Gyermeke volt, egészen fiatal kora óta vezeklő életmódot folytatott. Többek között menedékhelyet nyitott gyermekek számára, és egyre több figyelmet szentelt a szegényeknek. Második gyermekének sikeres világra jöttért hálából kórházat alapított, ahol a betegápolásban maga is részt vett. És egy picit abba is belegondoltam, 10 éves jubileumunk kapcsán itt a csoportunkat értem ez alatt. Annyi minden történt, mert messze-messze túl vagyunk már azon, hogy csupán néha ruhákat gyűjtünk, talán egyszer-kétszer egy évben élelmiszer csomagot, hogy segítsünk a rászorulókon. Annyi minden történt. Látva azt, hogy mikor kik jöttek szembe velünk, mi volt a kérés, mi volt a hiány. Nyilván nekünk sincs varázsbotunk, és biztos, hogy minden igényt sem tudunk kielégíteni, de például ennek a lelkiségnek, ami a Caritas lelkisége, Erzsébetnek a lelkisége, ebbe elmentünk egészen odáig is, hogy gyógycipőket tudtunk adni rászorulóknak. Orvosokat kellett csak összehozni olyanokkal, akiknek ilyen lábbelire van szüksége. Tudtunk olyan hajléktalannak is segíteni, aki ilyenkor november vége felé szó szerint a rommos összeomlott
háza mellett nájlonokból ösztett, tákolt, sátorban lakott fűtetlenül, tudtunk egy lakókonténert venni, kályhával meleget adni. Volt, akiknek tűzifát tudtunk értelemszerűen beszerezni és továbbítani. Az Isten tisztelet része volt a Karitász tagok fogadalmának megújítása is. Ez az élet sokszor olyan, hogy ez nincs, az nincs, amaz nincs. És azt gondolom, hogy a Szentlélek megtanít bennünket is arra, hogy érzékenyek is legyünk, és nyilván, amit tudunk, abban meg segítsünk. Úgyhogy ünneplünk. Ráadásul azt is látom még, hogy nem csak akciókat csináltunk ebben az elmúlt 10 évben. Sokszor nyaranta, többedik éve Caritas táborokat szerveztünk, lelki gyakorlatokat, lelki napokat, látva azt, hogy mindazok, akik rászoruló, periférián lévő emberekkel találkoznak, sok-sok sebet látva, ha csak ad az ember, de nem töltekezik, akkor nem is csak, hogy kiürül, hanem kiég. Szóval az emberekkel foglalkozók éppenség eljuthatnak ebbe a szélsőségbe, és hogy idő előtt kiégnek. Kell ez a töltekezés is a mi embereink számára is. Ezek dolgok keretében ezt is próbáltuk azért biztosítani. A zengőre túráztak a Tolna Városi Bringások és Barátaik Szabadidős Egyesület tagjai, hogy megemlékezzenek a tavaly elhunyt Pámer Jakabról, a társaság alapítójáról. A helyszín adott volt, hiszen Jaksi bácsi idehozta el először a diákjait annak idején, és ezek az egykori diákok mai szerves részei a csoportnak. A zengőn helyeztek el koszorút és emléktáblát a tovább egyesület tagjai, a tavaly elhunyt egykori tanáruk, az egyesület lelkének számító Pámer Jakab tiszteletére. A megemlékezés helyszínéül szolgáló zengő sok kedves emléket idéz fel a csapat tagjainak, ezért is választották ezt a helyet, hogy összegyűlve felelevenítsék Jaksi bácsi emlékét. Müller József, aki átvette az egyesület vezetésének a feladatát, mesélt arról, hogy milyen is volt az az első zengőre vezetett túra. Az első igazi nagy gyalogtúr az pont az zengőre volt. Én személy szerint akkor harmadikos gimis voltam. Jaksi bácsi felvitt bennünket. Hát az pedig egy olyan nehéz túra volt akkor hirtelen még egy harmadikos diáknak, és gondolkodtam, hogy kell ez nekünk ekkora utat megtenni oda föl az zengőre. Azt azóta pedig már hát szinte rendszeresen, hát talán egy 15-20 alkalommal is voltunk a 40 év alatt a zengőn. És a Jaksi bácsinak hát gyakorlatilag így próbáltunk egy méltó emléket állítani, mert nagyon sokat járt ő is a zengőn, és ugye most készült el a zengőn az új torony, kilátó, és ott sikerült gyakorlatilag leszervezni, hogy egy szép emléktáblát és egy koszorút el tudtunk helyezni. A tovább szabadidős egyesület 1982 óta működik, és az elmúlt 40 évet rengeteg esemény és program színesítette, amiknek a szervezése Pámer Jakab munkájának köszönhető, aki eredetileg matematika tanár volt. Az egykori gimnazisták szerencséjére azonban Jaksi bácsi nem csak a matematika útvesztőjében mozgott otthonosan, hanem másfajta erdők útvesztőjében is szívesen bolyongott, és ott talán még lelkesebben navigálta a diákjait. Jaksi bácsi a tanárunk volt, matematika tanár volt, és hát gyakorlatilag ő kezdte el ezt a fajta közösségteremtést, építést, és az akkori diákságot maga köré vonta, és elkezdtünk 82-ben egy szegedi biciklitúrával, ami gyakorlatilag a mai napig minden évben megrendezésre kerül az ország különböző területén. A biciklitúrák arról szóltak, hogy mindig megismerjünk gyakorlatilag egy újabb és újabb területet
Magyarországból, illetve egy jó program, egy kikapcsolódás gyakorlatilag az Egyesületnek az életébe. És nem csak bicikliztünk, hanem más egyéb programok és területeken is mozgósítottuk a csapatot. De nem csak túráztak és bicikliztek annak idején a tagok, hanem zenéltek is együtt. Szerencsés egybeesés volt, hogy a diákok, fiatalok körében nagyon népszerű Space együttes is a csapat tagjai alkották, így az összejövetelek kulturális jellege is erősen dominált. Az Egyesület aktívan töltötte a diákéveket, ezekről az élményekről is mesélt Müller József. Volt együttesünk, régen a Space együttes nevében megalakítottuk a Space és barátait. Itt különböző rendezvényeket tartottunk, például Space és barátai karácsonyi koncert, volt március 15-e koncert, amikor gyakorlatilag kicsit ilyen politikai alapon annak idején elmondtuk a véleményünket a világról, és bemutattuk ennek a tolnai közösségnek. A Tolna Városi Bringások és Barátaik Szabadidős Társaság jelenleg 60 főből áll, javarészt az egykori diákok alkotják, akik a mai napig rendszeresen járnak együtt túrázni. Jövő évre is számos programmal készültek. Jövőre gyakorlatilag hát azzal készülnénk, hogy részt veszünk a március 15-i koszorúzáson. Ilyenkor szoktunk egy picike kis biciklitúrát is csinálni, elmegyünk a kenderáztatóhoz oda a Dunapartján. Szokott lenni minden évben egy tavaszi gyalogtúránk, majd a bezerédi túra, amikor szintén megkoszorozzuk Bezerédi Pálnak a síremlékét Szedres mellett kis hídján. Majd nyáron lesz egy nagyobb számú biciklitúránk, ez gyakorlatilag az Elba partján szeretnénk biciklizni. Most úgy döntött a társaság, hogy ezt a fajta külföldi túrát is most elővesszük. Egyszer már voltunk a Dunavölgye túrába egy ilyen nagyobb szabású biciklitúrán, most megint úgy gondoltuk, hogy kellene egy külföldi túrát csinálni. Ha ez az összejön, akkor nagyon szép lesz, gyakorlatilag Prágától Dresdáig fogunk kerékpározni az Elba partján. Müller József azt is hozzátette, hogy Jaksi bácsi igazi küldetése a természetben való túrázás megismertetése és megszerettetése volt egy vidám és összetartó baráti társasággal, amit most már ő, mint az Egyesület elnöke igyekszik hűen ápolni tovább. A Tolna Városi Bringások és Barátaik Szabadidős Társaság jelenleg 60 főből áll, javarészt az egykori diákok alkotják, akik a mai napig rendszeresen járnak együtt túrázni. Jövő évre is számos programmal készülnek. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!